Korponai fennsík és az Ipoly völgyének találkozásánál a Kőhegy, a Középhegy és a Lányhegy féltő ölelésében fekszik Csab már több mint 750 éve. ...1272-t írunk. Az egyik oklevérre valamelyik írnok meg annyi faluval egyetemben Csabot is feljegyezte. Alig 3 évtizeddel korábban György-Martonfalvat is elpusztítottak a mongol seregek. Az ófalu lakóinak, már akiknek szerencséjük volt és túlélték a csaknem másfél évig tartó tatárjárást, új hazát kellett keresni az elnéptelenedett vidéken. A hegyek közül a délebre elterülő dimbes-dombos területre húzódtak le, ahol csatlakoztak hozzájuk a csallók közből ide telepített jövevények is. Ők, mikor megtapasztaltak az itteni kiestalaj természetét, a nagy kilátástalanságban ekképpen kiáltottak fel. De bálgák is voltunk, hogy hattuk magunkat elcsábítani. Így módon lett az új falu neve Csab, a jövevények bálgák, a György-Martonfalviak pedig györgyök. Később az északi vidékekről csatlakoztak még hozzájuk az latykok és mások, és éltek békében egymás mellett az évszázadok megpróbáltatásai során. Az észak-déli irányban elnyúló Ipoly-menti község első számú látványossága az 1768-ban Szűz Mária Szent nevére felszentelt késő parok plébánia templom. A máig aktív hitközség közül a sok csábi születésű apáca és pap mellett 1784-ben itt keresztelték meg Szeder Fábiánt is, akit ma a magyar néprajz megteremtőjeként is tisztelünk. A bencés rend pannonhalmi szerzetese volt ugyanis az első, aki érdeklődést mutatott a Palóc nép tudományos vizsgálata iránt. Ma egy emléktábla, falunk főutcája, és a 2018-ban egy többnapos jubileumi templombúcsú keretében átadott park is emléket állít neki a községben. Szeder Fábián tanár is volt. Ezzel méltó helyre került mellszobra, hiszen az a helyi alapiskola és óvoda épülete mellett található. A központi oktatási intézményt tornatermeivel, szaktantermeivel 1975-ben adtak át a csábi és 10 környező falu diákságának. Falai között ma szlovák és magyar nyelven zajlik a színvonalas oktatás, hiszen több országos versenyen is remekelnek a tanulók. A gyermek kreatív énjének fejlesztésére is alkalom nyílik, hiszen az épület otthont ad az Ipoly-Balogi Művészeti Alapiskola helyi tagozatának. Az ablakból kinézve remek kilátás nyílik a falu fölé magasodó Lányhegyre. Hajdanán a török rajtaütésekkor a környékbéli lányoknak és asszonyoknak nyújtott biztos menedéket erdeivel, ma inkább a vulkanikus eredetű termőtalajáról ismert, melyben a szőlő kiválóan érzi magát. Ez és a helyi gazdák szorgalma alapozta meg a csábi borok patinás hírnevét, melyet a helység egykori borászata Ecuadorba, Japánba és Kanadába is exportált. A helyi lakosok pincéiben azonban a mai napig zamatos borokat kóstolhatunk. A Középhegy és a Kőhegy árnyékában megbúvó Gerusa dűlő boros pincéi folyosószerű vájatok. Akad köztük alig néhány évtized idős, de pár 16. századi üreg is ékesíti a domboldalt. Egy külön kis világ ez a falutól északra, páratlanul szép környezetbe ágyazva. Ebben a völgyben fakadt természeti kincsünk is, az Orvoskútyika vízforrás, mely falunk ivóvíz ellátását biztosítja. Ha visszaballagunk a faluba, rögtön az evolúciós parkban találjuk magunkat, melynek célja a környék valamennyi fafajának bemutatása. Ezen kívül a községben több köztéri park kínál kikapcsolódást kicsiknek és nagyoknak egyaránt. A pihenésen túl bőven akad lehetőség a mozgásra is. Ebben áll a rendelkezésünkre egy gondozott és jól karbantartott futballpálya. A csábi foci története egészen az 1940-es évekig nyúlik vissza. A Levente oktatással egy időben lettek közkedveltek a labdajátékok. A labdarúgók felnőtt csapata a közép-szlovákiai ligában rúgja a bőrt,
Egy-egy hazai, de idegenbéli mérkőzésük is sok sportrajongót vonzol Elatóra és a pálya környékére, csak úgy, mint a diák és az ifi csapaté is. Multifunkciós sportpálya is várja a mozogni vágyókat. Tenisz, kosarlabda, kézilabda, futball. Csak pár sportág, melyek kipróbálására lehetőségünk adódik. A szellemi sport iránt érdeklődőket a csábi sakkcsapat várja. A sakknagymestereket is felvonultató egylet az ország élbolyában vívja sikeres csatáit, így méltán lehetünk büszkék rájuk. A kikapcsolódást, szórakozást és művelődést hivatottak szolgálni többek közt az olyan rendezvények, mint a Hangár koncertsorozat és a zenei kulturális fesztiválunk, a Szederfest. A dráma dimenziójában hasonló célt szolgálnak a csábi színházi esték. A templomban is rendszeresen szervezünk koncerteket karácsony, advent és a búcsú idején. Az ilyen zenés alkalmakkor a Szeder kórus is kitünteti magát. Csában a zenének az elmúlt közel 100 évben mindig fontos szerepe volt. Számos együttes, rezesbanda, zenekar működött a községben, énekesek, előadó művészek nőtték ki magukat. Mára legendával váltak a Sugár, a Fénix és a Meteor együttesek, de itt volt az Oké, a Gold, a Szevam zenekar, a Dalarda és a Csábi Szeder Fábián dalegylet is. Ma nemes szerepet nem feltétlenül csak az együttesek látják el, hanem a pesti és a müncheni operavilág olyan ismert alakjai, mint Balga Gabriella és Celeng Mária is kisfalunk szülöttei. Minden, ami a tartalmas időtöltéshez kell, adott a településen. A jól kiépített infrastruktúra és a falu központi jellege kedvez az itt élő családoknak, csak úgy, mint a természeti környezet, hiszen nem egy turista út mentén barangolhatjuk be erdeinket, völgyeinket, és juthatunk el természetes kilátóhelyeinkre, mint a Krehora és a Zöldvár. Györgymartonfalvától Csáp községig. 750 év. Történelmi léptékkel mérve egy szempillantás, mégis elegendő ahhoz, hogy számadást készítsünk a jelen, de még inkább a jövő csábi generációi számára arra vonatkozólag, hogy mely értékek által kitaposott ösvényen haladjunk tovább. Mert erős gyökerek nélkül nincs biztos törzs híján pedig nincs virágba boruló lombkorona. De együtt, hittel, közös erővel, szorgalommal és kitartással minden sikerül. Vár mindenkit a csábító Csáp!